Sok szeretettel üdvözlök mindenkit, ez itt a Mobil Arena YouTube csatornája, és szeretném elmesélni nektek, hogy jártam a Momax nevű cégnél Shenzhenben, aminek azért van egy különösen fontos apropója, mert úgy néz ki, hogy a közeljövőben ők hivatalosan is megjelennek a magyarországi piacon, éppen ezért tök érdekes volt végignézni a termékeiket. Én őket egy-két éve ismerem, találkoztunk pár kiállításon, talán 2 éve az IFA-n először, akkor adtak egy gyűrűt, ami nem volt igazán jó, ezért aztán be sem mutattam. Viszont azóta is kapcsolatban vagyunk, és találkoztunk Hongkongban is, meg hát ugye most Shenzhenben is, és meg a CES-en is ott voltak, igen. És ők egy olyan cég, akik hongkongiak alapvetően, de Shenzhenben is van irodájuk, és a gyártás nagy része az nyilván Kínában történik, szóval, hogy hozzájuk látogattam el, ők tartozékokkal foglalkoznak, és nagyon kedves fogadtatásban volt részem, mert már az irodahába való belépéskor egy ilyen óriási tábla fogadott, amiben engem üdvözöltek, ami tényleg tök jól esett, és utána bevittek egy tárgyalóba, ahol ki volt rakva az összes termék, amit szerettek volna bemutatni. Ők ugye jönnek az IFA-ra Berlinbe nagyon hamarosan, viszont már most megmutogatták nekem azokat a termékeket, amiket oda is elvisznek, úgyhogy most meg tudom nektek mutatni azt, hogy mivel készül a Momax idén, és hogy ezek mikor lesznek itthon, azt nem tudjuk, de hogy lesznek itthon, az biztos, és egyébként is az európai piacon már számos országban jelen vannak. Na, kezdjük azzal a cuccal, amit el is hoztam magammal, mert ezt adták ajándékba. Ez a One Vibe Mood nevű termék. Igazából ez egy MagSafe-es hangszóró, tehát fel tudod tenni egy iPhone hátuljára, és nem tölti a hangszórót az iPhone, és visszafele sem történik ez meg. Ez gyakorlatilag csak azért megszépes, hogy rajta maradjon. Egy kis aksi van benne, ami 5 órán keresztül tud zenét lejátszani neked, és alapvetően egy NFC-s megoldás, vagyis végtelen sok ilyet össze lehet párosítani, és akkor mind ugyanazt a zenét fogják játszani. Hát kipróbáltuk most már itt a Virág Danival, azt mondanám, hogy a mély tartomány meglehetősen nincs benne, de középtartományban meglepően jó egyébként. Szóval ez egy ilyen szükséghangszóró arra az esetre, hogyha a telefonodnál hangosabbat szeretnél, de nincs nálad egy ilyen igazán nagy böszmezóc. Na, a másik dolog, amit már korábban is láttam, a CES-re már elhozták, ez a marha nagy doboz, amiben van egy 750 ml-es, hát azt mondanám elsőre, hogy kulacs, de ha lecsavarod a tetejét, ami egyébként az egész terméknek a lényege, és belenézel, akkor kiderül, hogy ez nem egy kulacs, hanem inkább egy termosz. Na most itt a kupak a lényeg. A kupak ugyanis egy nagyon hasonló hangszóró, mint az előbb bemutatott MagSafe-es cucc, szóval egy ilyen kis Bluetooth speaker, ami szintén egy ilyen 5 órás zenehallgatást tud megoldani, és itt annyi extrával van megfejelve a dolog, hogy ennek a kupaknak a teteje az egy kicsit felhajtható, és az is egy MagSafe-es gyűrű, amire rá tudod itt tenni a telefonodat. Ilyen példákat mutogattak, hogy itt jogázik valaki, és közben ott a kulacs, és azon nézi a telefont, hogy mit kell csinálni a jogaórán. Tehát ez egy ilyen fura termék. Az van, hogy 70 euróért akarják adni, ami szerintem kicsit túlzás. A harmadik termék az teljesen fura, én nem láttam még ilyet. Eznek az a neve, hogy Soda Pop, ami nem egy szódagép, ez szerintem látszik már így a doboz bontogatása során, hanem ez egy testventilátor. Én azt sem tudtam, hogy ilyen termékkategória létezik egyáltalán, de van, hát itt van. Ha kinyitjuk, akkor közben jó be is kapcsolom egyébként, de ha kinyitjuk, akkor kiderül, hogy ez micsoda. Föl lehet csíptetni az övedre ezt a dolgot, és akkor egy ilyen fokozatmentes tárcsának a segítségével tudod állítani, hogy mennyire legyen erős a ventiláció, és hűti nem tudom, a hasadat. Lehet, hogy a sörhasad van, akkor még jobban hűti, de hogy ez erre jó, hogyha olyan környezetben mászkálsz, vagy hőkupola alatt vagy, akkor ezzel a testventilátorral tudod egy kicsit csillapítani a hőháztartásodat, vagy legalábbis egy jobb érzésed lesz tőle. Szóval ez egy ilyen fura termék, nekem maga a kategória teljesen új volt. A negyedik cuccunk az a Power Badge, az a One Power Badge, ami egy vész akkumulátor, és szerintem ennek a terméknek igazából van létjogosultsága, mert ez 2510 mAh kapacitású, tehát tényleg ez egy pici dolog, ezzel még egy telefont sem tudsz feltölteni, csak így mondjuk 30%-ig egy átlagos mobilt. Magát a cuccot MagSafe-fel tudod tölteni, de utána ez a akkumulátor, ez MagSafe-en nem ad át áramot az iPhone-nak, viszont van belépített kábel, aminek a segítségével bármit tudsz tölteni, van rajta egy zseblámpa, és van benne egy Apple Find, szóval, hogy az volt itt a koncepció, hogy egy olyan dolog, hogyha nagyon gondba vagy, mert lemerültél, és nem tudod hol vagy, és segítségre van szükséged, akkor az Apple Find segítségével ha megtalálnak, és még ugye a telefonodnak is tudsz adni egy kis naftát.
Ami ugyanaz a vonalon mozog, de már ténylegesen megszépes töltésre képes, azok ezek a klasszikus akkumulátorok, amiket föl lehet csapni egy iPhone hátuljára. Ebből többféle is van. Először kihoztak nekem hármat, amiket itt láttok. Több színben, több méretben léteznek. 7,2 mm-es, 8,3 mm-es és 14,5 mm-es vastagságú cuccok vannak, amik 3000, 5000 és 6500 mAh kapacitással rendelkeznek. Szóval, hogy amilyen nagyok, annyival több van bennük. Igazából mindegyiken van egy kis gombocska, meg tudod nézni éppen az aktuális százalékát az akkumulátornak, és ezek nem vadonatúj cuccok, már egy ideje piacon vannak, de egy ponton előkerült a vadi új verzió, ami viszont marha jól néz ki, mert egyrészt egy ilyen alumínium tükrös tokozást kapott, ami mindenféle ilyen katonai szabványnak megfelel, másrészt pedig csak 6 mm-es, ennek ellenére van benne 5000 mAh kapacitás, és ezt úgy érték el, hogy kobalt oxidot használnak, és attól tud ilyen vékony lenni. Szerintem, amíg a szilícium karbont is hozzáveszik a képlethez, akkor ez még vékonyabb lesz majd a következő generációba, de ez kinéz valahogy, ez tényleg vékony, rárakod az iPhone-ra, és nem lesz magasabb, mint a kamerasziget. Szóval ez egy nagyon jól eltalált, nagyon hasznos termék. Nyilván nem lesz olcsó, hiszen ez egy vadonatúj cucc, és technológiai szempontból is egy váltás, de állati jól néz ki, és azt gondolom, hogy innen indul a MagSafe-es aksinak az igazi értelme. Na, utána megnéztem az ilyen világjáró töltőket. Ugye ezek azok a berendezések, én is használok ilyet egyébként, amelyek arra vannak, hogy ha te utazol olyan helyre, ahol más a fali ajzatnak a szabványa, mint amit egyébként otthon használnál, akkor át tudsz kapcsolni, és ugye az európai, a kínai, illetve brit, valamint az amerikai, ausztrál verzió is benne van, és ezek között tudsz váltogatni. És hát egyrészt ugye mindegyik biztosítja azt, hogy a másik oldalra be tudsz dugni egy bármilyen szabvány, tehát hogy ez egy átalakító is egyben. Másrészt pedig ez ilyen töltőfejnek is felfogható, mert hogy mindegyikben van hát 3 vagy 4 USB port, és az benne az érdekes, hogy ugye van egy 170 wattos, meg egy 205 wattos, azok ugye alapvetően relatív nagyok, és van egy 100 wattos, ami szintén akkora, mint a másik kettő, de ennek az az oka, hogy abban van egy felcsévélhető Type-C kábel is, ezért lesz akkora, mint a másik kettő, viszont hát ugye tök praktikus, mert nem kell magaddal vigyél még egy kábelt, hiszen az benne van kvázi a töltőfejbe, ami ugye a világ minden konnektorában működik. Van illetve van 2 Powerbank, mutatom először az egyiket. Ezeket azért szeretem, mert ez így képességei kapcsán nem kifejezetten különleges. Ez egy 45 wattos töltőfej, ami USB kábellel lehet tölteni, van egy felcsévélhető Type-C csatlakozó ezen is, tehát hogy benne van a kábel, de ami igazán jó, hogy ez ugye egy 10.000 mAh kapacitású dolog, amit úgy tudsz tölteni, hogy simán bedugod a konnektorba, mert van rajta konnektor csatlakozó. Most nyilván ugye itt a kínait mutatom ebben a videóban, de hát természetesen az európai piacra európai szabványú konnektorral készülnek. Szóval, hogy ez ugye azért jó, mert csak bedugod a konnektorba, és az rögtön tölti az aksit, és közben ugye hát be tudsz dugni más dolgokat, és akkor töltőfejként is felfogható, tehát ez egy ilyen 2 az 1-ben termék, igazából tök praktikus. Ha ezt házasítanák az előbb látott ilyen világjáró megoldásokkal, akkor lennék teljesen boldog. És ebből van egy másik alakú meg formájú cucc, ami ilyen fekete, az is ugyanezeket a képességeket tudja. Nekem az előző, tehát ez az ezüstösebb, ez jobban tetszett, de ez alapvetően designbeli kérdés és ízlésbeli kérdés. Na és amit tökre szerettem, az ez a külső aksi. Ez nem lehet a konnektorból tölteni így direktben, ez egy tök standard külső aksi. Az a neve, hogy OnePack Pass Mini Plus. Van rajta egy egyszerű kijelző, semmi különöset nem tud. Van rajta egy feltekerhető Type-C kábel, ami viszont nagyon hasznos. Ezzel együtt, ezzel a kompakt mérettel és a felcsévélhető Type-C kábellel együtt 10.000 mAh-át tud kipréselni, illetve tárolni magában, és 45 wattos töltési sebességet tud magából kipréselni. Nyilván nem csak azzal a Type-C-vel tudod tölteni, ami a felcsévélhető kábelen van, hanem van még egy USB-ád és még egy Type-C-d. Szóval ez egy ilyen nagyon kis kompakt, utazós, hurcolós külső aksi, amiben az a jó, hogy ugye nem kell külön kábelt vigyél magaddal. Na és akkor volt 2 tracker, ilyen nyomkövető. Nagyon furán néznek ki, de mind a kettőnek megvan a maga helye és szerepe. Az első az a PinBuzz, ami nem tűnik egy különösebben extra cuccnak, ugye azt tudjuk, hogy Apple Find-dal lehet megtalálni, és van az alján egy zseblámpa,
Másrészt pedig, amiben extra a cucc, hogyha így széthúzod, akkor abban a pillanatban, hogy széthúztad, 100 decibellel harsogja bele a világba, hogy valami problémád van. Tehát ez egy ilyen vész tracker is adott esetben, amihez adnak egy ilyen karabiner extrát is, tehát hogy fel tudod tenni ugye átizsákodról, hogyha valaki leszakítja, egyből ordít az egész berendezés, és hát ugye nyilván az is benne van, hogyha te valahonnan leesel, és széthúzod ezt a dolgot, akkor ott elkezd ordítani, és talán téged könnyebb lesz megtalálni. Szóval ez egyáltalán nem egy ostoba megoldás, ennek a neve az, hogy Pinbuzz. A másik tracker az egy nagyon pici kis kör, tehát hogy nem egy különleges jószág, ebbe Google Find is van, meg Apple Find is, és nézegettem, hogy mi ebbe az extra, de kiderült, hogy az, hogy adnak hozzá egy ilyen plüss felhőt, aminek a hátuljába bele lehet gyömöszölni ezt a dolgot, és akkor ők azt mondják, hogy ez hát az főleg ilyen gyerekeknek van, akiknek itt van a kis plüss figurájuk, nem is tudják, hogy az egyben egy tracker is, de hát nyilván ki lehet szedni, mert tölteni ebben az elemet, meg ilyesmi, de ugye ez két platformon keresztül is nyomkövető, úgyhogy ezt meg ennek a célcsoportnak szánják. És végül hadd mutassam meg a Momax legnépszerűbb termékét, ami hát igazából nem egy különleges dolog, gyakorlatilag egy tapadó korongos MagSafe töltő, ami azt jelenti, hogy az alján van egy ilyen tapadó korong, hogy bármilyen felületen ott maradjon, és hát ugye nem csak sík felületeken, hanem ugye függőleges felületen is, és a tetején meg van egy gyűrű, ami egy MagSafe-es gyűrű, azt ki lehet hajtani, lehet forgatni bármilyen irányba, és azt mondják a Momaxnál, hogy nagyon sokan használják autóba, ilyen nagyon egyszerű felfogadóként, ugye oldalról megkapja a Type-C-t, és ugye a MagSafe-en meg átadja a töltést. Nem egy különleges jószág, nem egy drága jószág, ez egyszerűen csak azért, mert ilyen nagyon sokoldalúan felhasználható, ezért rendkívül népszerű, és ezért a Momaxosok is fogják hozni valószínűleg Magyarországra is. Az van, hogy ez egy különös, nekem olyan szempontból egy érdekes banda, hogy egyébként rengeteg tokot is csinálnak, és ugye nem mutathatom itt még meg, mert mindenféle titoktartás kötelez rá, de már ugye az új iPhone szériához is megvannak a tokok. Emiatt aztán pontosan tudom, hogy milyen lesz a Hero szín az új iPhone-nál. De alapvetően ők elindultak ebből a tok irányból, és most már mindenféle dolgot gyártanak, és van, ami bejön nekik, van, ami kevésbé jön be, ami bejön, abból csinálnak új modellt. Az látszik, hogy itt van valamennyi kísérletező kerv, tehát hogy voltak olyan megoldások itt azok között is, amik mutattam, hogy lehet, hogy elsőre így értelmetlenek tűnik, de kipróbálják, mert lehet, hogy pont erre van szükség az embereknek. Szóval ilyen szempontból így szimpatikusak voltak, mert nem egyféle dolgot csinálnak, és nem egyféle dolgot próbálnak tökéletesíteni, hanem mindenféle dologba belekapnak, és lehet, hogy lesz olyan dolog, ami jól fog működni. Én azt gondolom, hogy egyébként a konnektorban dugható töltőfejekkel kombinált külső aksi az egy nagyon jó irány. Nekem is volt még ilyenem, még a Sharp csinálta OnePlus-szal közösen egy ilyet, és azt sokat használtam. Tehát az például tök praktikus, de aztán ki tudja, hogy lehet, hogy pont a tracker lesz egy nagy duranás, lehet, hogy pont nem tudom, az iPhone-ra tehető hangszórót fogják zabálni a népek, ők sem tudják előre, de kipróbálgatnak mindent, és aztán meglátják, hogy mi lesz belőle. Úgyhogy egyrészt már vannak jelenleg is vannak az európai piacon, de nagyon hamarosan úgy néz ki, hogy jönnek a magyarországi piacra is, szóval fogtok találkozni Momax termékekkel szerintem nagyon sok áruházban, meg online boltban. Aztán lehet, hogyha úgy alakul, hogy ők szeretnék, akkor ezeket a cuccokat talán ide is küldik, és akkor egy ilyen csoporttesz keretében be tudom őket mutatni, ezt majd megbeszéljük, ha máskor nem, akkor Berlinben az IFA kiállításon, ami szűk, vagy bő egy hét múlva kezdődik, szóval ott újra fogok velük találkozni, és akkor megkérdezem, hogy áll a disztribútori szerződés, és ténylegesen mikor érkeznek Magyarországra ezek a termékek. Úgyhogy ennyi volt a Momaxos látogatásom. Én nagyon örülök, hogy fogadtak, meg hogy ennyire kedvesek voltak velem, tök jól éreztem magam, jókat dumáltunk, úgyhogy remélem, hogy ebből is lesz majd egy jó barátság. Mindenképpen érdemes volt hozzájuk ellátogatni, már nagyon régóta ismerkedtünk, meg találkoztunk, meg szimpatizáltunk egymással, és akkor most végre létrejött egy ilyen összejövetel. Aztán, hogy mennyire lesznek itthon sikeresek, az szerintem főleg az árazáson és a marketingen fog múlni, de hát nagyon reménykednek abból, hogy a magyar piac is nyitva lesz a számukra, és pozitív benyomást tudnak majd kelteni a magyar felhasználók köreiben. Na, ezt nagyon szépen lezártam, úgyhogy
Ezzel ezt a videót is lezárnám. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek a figyelmet, aki ezt is megnézte. Tartsátok még a szokásotokat. Ha azt gondolod, hogy nem volt nagyon-nagyon unalmas, és még néznél ilyeneket, akkor iratkozz fel, létszes. Ha pedig már fel voltál iratkozva, akkor köszönöm a belém fektetett bizalmat és türelmet. Igyekszem meghálálni, te meg tartsd meg jó szokásodat, és találkozunk nagyon hamarosan egy következő videóban. Addig is minden jót kívánok. Sziasztok!